köszöntök mindenkit. Én Azalia 2024-ben megjelent albumáról fogok beszélni. Egy ilyen nagyjából 15-20 percre terveztem igazából az előadást, és most ilyen nagyon szöveg helyszerű elemzésekben meg fogok belebonyolódni, illetve fontosnak tartom azt, hogy a kortárs zenénél ne csak magáról a zenéről beszéljünk, tehát hogy nem csak ugye dalszövegből áll, nem csak abból a hangzó zenei alapban, hanem nagyon fontos ebben az esetben maga a vizualitásnak a kérdése, hogy milyen videóklippekkel, illetve vizuálokkal jelennek meg ezek a dalok, illetve az albumok. Erre is jelen előadásomban csak utalni fogok időhiányában, és hogy inkább csak néhány kérdést szeretnék felvetni, ami konkrétan multikulturalizmushoz, transzkulturalizmushoz, illetve a többnyelvűség kérdéséhez kapcsolódik. És először nagyon röviden szeretnék arról beszélni, hogy ki is az Azalia, illetve néhány olyan alapvető dolgot tisztázni, amikre az előadás során fogok még építeni. Ezt követően nagyon röviden szeretnék arra reagálni, hogy alapvetően különböző külföldi kulturális minták azok hogyan honosodnak meg egy-egy országban, vagy pedig áttérnék magának az albumnak a különböző kontextusaira, illetve ennek az értelmezési lehetőségére. Ugye magát az Azaliát alapvetően a hip-hop, a pop, illetve sokszor a rock műfajához szokták kötni. Ő eredetileg újpalotai származású, és több interjúban is elhangzott, hogy alapvetően a videózást, illetve magának az angol nyelvnek az elsajátítását is az interneten keresztül végezte, vagy hogy ott sajátította el ezeket. Ami fontos az indulásával kapcsolatban, az az, hogy az első dalok többnyire még egy nyelven születtek. Ez nem feltétlenül magyar nyelvet jelent egyébként, hanem voltak olyanok, amik mondjuk tisztán csak angol nyelven szólaltak meg. És egy ilyen pici kilengésre szeretnék utalni, és nem fogok egyébként az egész életművel most végighaladni, de hogy a 2021-es Kamuflás című albumában az az érdekes, hogy maguk a dalok angol nyelvűek, viszont különböző kisebb ízeltek, illetve betétek azok, amik belépnek a dalok között, illetve tehát hogy egy ilyen konceptalbumról van lényegében szó, és ezek viszont nagyon sokszor magyar nyelven történnek, tehát itt már valamiféle nyelvi keveredés megjelenik nála, ami mondjuk a későbbi, talán az egyik legismertebb dalában, a Hormuzban sokkal erőteljesebbé válik. És ugye nem csak a nyelvi sokszínűség jellemző rá abból a szempontból, hogy több nyelven énekel egy-egy adott dalon belül, hanem maga a zenei hangzásban is különböző műfajokból, illetve különböző nemzetek kultúrájából merít a hangzásvilágot tekintve. Nagyon picit a magyar hip-hop kialakulásának a folyamatára reagálni, de az utóbbi időben picit az új hullámos rappel kezdtem el foglalkozni Krúbival kapcsolatban elsősorban, és nagyon érdekes volt arra rátalálni, hogy egyébként rengeteg angol nyelvű szakirodalom van, vagy hát rengeteg, mindenféleképpen több, mint magyarul a magyar rapről, és van egy nagyon izgalmas elemzés, vagy egy ilyen nagyon izgalmas folyamat érzékeltetés, miszerint alapvetően ugye magának a globalizációnak a hatására a rendszerváltás után kezd el megjelenni a rap, illetve a hip-hop Magyarországon, és lényegében egy olyan típusú modellt állítanak fel arra, hogy hogyan is jutunk el a mai zenéhez, ami három különböző lépésből áll. Ennek az első lépése a transzkulturalizáció. Ez lényegében az a folyamat szerint a modell szerint, amikor a különböző kulturális formák még literálisan áthelyeződnek térben és időben az adott kultúrában, vagyis lényegében ez egy ilyen, az magának az imitációnak a fázisaként értelmezhető. Ugye itt az afroamerikai hip-hopot kezdik el teljes mértékben mémelni, maga az angol rappel és az, ami ilyenkor meghatározó. Itt még nem jelennek meg egyébként az adott nemzetre jellemző toposzok, illetve témák, hanem tényleg egyfajta ilyen színjáték az, ami megvalósul. A második lépés ebben a rendszerben a hibridizáció. Ez már valamiféleképpen a különböző kulturális formák összeolvadását jelenti, és itt ez az összeolvadás igazából annyit jelent, hogy a különböző dalszövegeknek fordításai kezdenek megjelenni, és ezeket kezdik el a hazai előadók
De utána még a harmadik, én lehet, hogy itt a megkonosodás fogalmat egyébként szívesebben használnám, és nem az indigenizációt, ami nyilván egy ilyen furcsa magyarosítás lenne. A megkonosodás ezt talán jobban él a köznyelvünkben, és hogy itt maguk az importált formák már elkezdenek összekeveredni a különböző népzenei, illetve az adott területnek a zenei hagyományával, és ebben a fázisban jelennek meg egyrészt az eredeti szövegek, illetve maga a hangzásvilág is elkezd sokkal inkább a hely szelleméhez, illetve a helyi kultúrához igazolni, és hogy igazából ebben is egyfajta ilyen hibridizáció az, ami megfigyelhető. Ugye nem csak maga a dalszövegeknek a változására igaz ez a folyamat, hanem lényegében a népválasztás is hasonló. Ugye először nagyon az angol neveket választottak, aztán pedig elkezdtek kialakulni a magyar kultúrához fűződő nevek. Itt csak mondjuk Liafrakra utalnék, ahol van egy ilyen nagyon érdekes kereszteződés, hogy ugye egyszerre utal a frakkamacskák rémére, de hogy közben pedig ezt a Lil Amerikából származó előtagot is megtartja. És ahogy utaltam már rá, maguk a zenei alapok, illetve a témák is elkezdenek idomolni az adott helyhez. Ugye maga a zenei alap, illetve a téma is megjelenik az Ariánál, és lesz majd egy pont, ahol ennek az egyik dal szempontjából lesz majd fontos jelentősége. Itt említettem, a 2024. április 18-án megjelent albumáról fogok beszélni az Ariának. Ez a Skatuja egy címet viseli. Itt nagyon fontos az, hogy nem válnak el a különböző magyar, illetve angol nyelvű verzék a dalon belül, hanem igazából egy-egy sor egy-egy nyelven születik, és nagyon gyors váltások történnek meg közöttük. És nyilván picit furcsa egy beszélt szövegre soronként hivatkozni, de hogy közben pedig mégis ad egyfajta szövegtagolást a leírata a szövegeknek. Illetve, hogy egy-egy soron belül is egyébként nagyon sokszor jelennek meg törések, tehát a magyar nyelvű sorba angol nyelvű kifejezések vagy ejtések azok, amik belekódolódnak. Erre is fogok egyébként majd egy példát mutatni. Ami az érdekessége ennek az albumnak, hogy mondjuk így a kritikák, amit nyilván elsősorban Telex és hasonló oldalakon jelentek meg, ezek négy nyelvet emelnek ki az albummal kapcsolatban. A magyarra az angol mellett kisebb mértékben spanyol részletek jelennek meg, illetve most tördeléstől függően kettő vagy négy sor német szöveg jelenik meg az utolsó dalban, Tartarozban, amennyiben ezt fogjuk utolsónak menni, és ennek is egy ilyen outro funkcióját látja el ez a német rész. Illetve ami nagyon fontos, hogy ötödikként egy ilyen fiktív nyelv is elkezd benne megjelenni, ahol maga a hangzásvilág az, ami pontossá válik, és ez azt hiszem, hogy a Marianna árokban jelenik meg. De szintén alapvetően egy ilyen kvázi konceptalbumról van szó. Mindegyik dalhoz megjelent vagy egy vizuál, vagy pedig egy videóklip. Ezek nem feltétlenül illusztrálják az adott dalban elhangzottakat, viszont az egész album témáját azt megjelenítik. Ebben majd néhány képet egyébként emeltem be a prezentációban, és be is fogom mutatni, illetve hogyha az idő engedi, akkor egy-két megjegyzést majd fűznék a vizuálokhoz, illetve a videóklipekhez. Mint ahogy említettem, itt a különböző nyelvek elkezdenek ötvöződni a dalszövegekben, és egyfajta nagyon hibrid tapasztalat az, ami elkezd kirajzolódni belőle. És itt látom mondjuk a transzkulturális jelenségeknek a megragadhatóságát a zenében. Nyilván itt arról van szó, hogy van egy nagyon direkt, kvázi marketing fogásból is felvett ilyen kétszeres identitás, hiszen alapvetően nem a polgári nevén alkot az Aria, és nem a polgári nevével áll ki a színpadon, tehát egyfajta szerepjátékként is tekinthetünk az előadói identitásra, vagy legalábbis arra, amit létrehoz. És itt a lokális magyar tapasztalatok, és ebből a szempontból is mondjuk egy ilyen külvárosi tapasztalat ötvöződik különböző globális képekkel, amiket én mondjuk főként az amerikai filmekhez, illetve az amerikai kultúrának az Európában, vagy Közép-Kelet-Európában látható reprezentációjához kötnék, tehát lényegében a magyar, illetve amerikai és brit képzetek azok, amik elkezdenek szervesülni egymással, és itt igazából csak szerettem volna felsorolni azt, hogy milyen dalok azok, amik
az albumon helyet kapnak, ami nagyon érdekes, hogy mert itt is az látható, hogy maga a címeknek az elnevezése sem konzekvensen csak magyar, csak, vagy csak angol nyelvű, hanem egy ilyen keveredés az, ami látható. Picit szeretném méríteni magának az albumnak a címét. Ugye egyrészt itt megjelenik egyfajta számozott egység, ami valamiképpen arra utal, hogy ennek egy folytatása lesz. Ez annyira egyébként nem lenne meglepő, mert itt jelentetett már meg új dalokat az ilyen, hogy egy ilyen második dal is megjelent, ami hasonló címet visel. Tehát ez egyfajta ilyen kezdő pontként értelmezhető ebből a szempontból. Viszont maga a skatúja kifejezés alapvetően egy ilyen bezártságnak, a lezártságnak a képzetét hordozza, a kategorizálást, illetve a határok állítását. Nyilván az albumot hallgatva felmerülhet ez a kérdés, hogy átérhetők-e ezek a kategóriák, vagy hogy mik azok a kategóriák, amik megjelennek ebben az albumban, és hogyha lehetséges bármiféle meghaladása ezeknek a határoknak, akkor ez milyen módon történhet meg. És maga az album borítója, alapvetően ez a rózsaszín keret is hozzá tartozik, nem csak ez a montázsor kép, de hogy megragadja azokat a különböző toposzokat, illetve hangulatokat és részben vizuálokat, amelyek a zenéhez kapcsolódnak. Tehát a háborúra is valamilyen szinten reflektál, ugye az ukrán-orosz háborúra. Valamiféleképpen ez a kockafejes ábrázolás ez akár kapcsolódhat az oktatás neveléshez, hiszen nagyon sokszor egy ilyen mémként vagy ilyen karikatúraként jelenik meg az oktatási rendszerrel kapcsolatban. Itt nyilván a szem az egy ilyen nagyon fontos dolog abból a szempontból, hogy maga a tekintet nagyon sokszor elkezdi szervezni a daloknak a szövegeit, és ezekről fogok egy picit részletesebben beszélni. És az egyébként, hogy egy ilyen rózsaszín háttérre van lényegében ez a kép ráragasztva, ez valamiféle ilyen feszültséget is kelt. Igazából nyilván a rózsaszín az valahol ennek a cukormázas valóságnak a korájaként értelmezhető, tehát szintén valamiféle valóságtapasztalatnak az összeütközését hordozza ez az albumborító. És most, hogyha én nagyon röviden szeretném megragadni, hogy milyen témákat érintenek ezek a dalok, akkor igazából a gazdaság a siker kérdése, nem a siketeké, illetve az önazonosság kérdését hordozza. Szóval szerkesztői gyakorlatok is, ha valaki elütés lát, szóljon. Először az angol szövegekről szeretnék beszélni. Itt többnyire a különböző magassághoz, illetve a nagysághoz kapcsolódó metaforákat, illetve motívumokat használ, amikhez nyilván valamiféleképpen a szabadságnak, illetve a lehetőségnek a kérdését kapcsoljuk. Nyilván ironikus, hogy a Valami Amerika című sorozatnak is ő éneké a főcímdalát, és ugye Amerika, mint az álmok országa, valami nagyon hasonló kép az, ami elkezd megjelenni az angol nyelvű szövegekben. Nyilván itt sem tisztán egy ilyen rózsaszín szirupos világot rajzol ki, de valahogy olyan, mintha lehetne lélegezni ebben a térben, vagy ebben a nyelvi közegben. És igazából sokkal ritkábban használ szlenget a magyar nyelvű szövegrészekhez képest, és rövidített formák azok, amik talán inkább megjelennek. Sokkal több metaforát használ, amik egyébként sokszor állatokhoz kapcsolódnak, és azoknak is mondjuk így a pozitív konnotációi azok, amik megjelennek. Így van egy olyan rész, ahol ugye arról énekel, hogy legyen bátor, mint egy oroszlán. Szóval alapvetően sokkal reménytelibbek ezek a dalszövegek, és alapvetően sokkal több kulturális utalást tartalmaznak. Tehát például a Babilonra érkező utalás, ami itt ebben a részletben is látható és a Lesson című számban hallható, ez szintén ugye egy ilyen angol részletként hangzik el. És itt az a vizuál, nem emlékszem pontosan, hogy még ahhoz készült, de hogy ennek ilyen különböző variációi vannak, hogy ez a búváros téma nagyon erőteljesen jelen van ezekben a vizuálokban, illetve az, hogy az Ariának a feje lényegében így elsüllyedve látható a víz alatt, és ezt járja körbe folyamatosan a kamera. És itt is igazából ez látható, ez például a Tartarosz című dalból van, ami sokkal erőteljesebben kiugrik egyébként az album hangzás világában, mert egy ilyen rockosabb, metálosabb, sokak által ugye a System of a Down-hoz hasonlított dalról van szó. Viszont a lényeg az, hogy maguk a vizuálok sokkal inkább ezt a magyar tapasztalatot, magyar valóságot jelenítik meg, pont a lent által, illetve a víznek a kérdése által. Ugye van egy dal, aminek a Marianna árok, és még csak a mélységhez kapcsolódó metafora az, ami hangsúlyossá válik. És
A magyar nyelvű szövegek a lent, illetve a különböző peremtapasztalatokat kezdik el megfogalmazni, és itt a cipőnek a klipjére nagyon röviden utalnék. Alapvetően egy ilyen panelos városi közlekedésnek egy ilyen abúzus története az, ami kibontakozik a klip második felében. Az első felében pedig így a régi koroknak, illetve régi, szóval, hogy mondjuk ez a disznóvágáshoz kapcsolódó képek, kolbásztöltés és hasonló hagyományos cselekvések keverednek egy ilyen kortárs erőszakos tapasztalattal és ilyen párhuzamos mondásokkal, illetve vágásokkal van megoldva a vizualizáció. Szóval alapvetően itt egy ilyen sokkal inkább közép-kelet-európai tapasztalatot ragad meg, és amikor ezekről a tapasztalatokról beszél, akkor sokkal több szlenget használ, sokkal többször tudatmódosító szerepre, alkoholra, a trágár kifejezések is gyakoribban, illetve maga a negatív attitűd az, ami ezekben hangsúlyossá válik, és ezáltal valamiféleképpen az otthontalanság tapasztalatát is hordozzák ezek a szövegek, és még csak néhány példát emeltem ki. Szerintem az egyik ilyen kulcsmondat ebből a szempontból ez a hat lábmédius gyötrelem lehet, ez a Viadal című dalban hangzik el, és itt is megjelenik ugye szintén ugyanebben a dalban egy állatnak a fogad, ez ugye a piócához kötődik, ami pedig nyilván egyfajta ilyen parazitaként él és szívja más élő lényeknek a bérét. Tehát alapvetően itt az állati metafora sem egy ilyen pozitív konnotációként kerül elő, és itt szintén a Viadal című dalabból a szempontból nagyon érdekes, hogy ez egy ilyen kicsit az introvertált dalhoz hasonlóan egy ilyen mulató sémát követ, viszont éppen az ilyen nyelvi megoldások által, és szintén egyébként angol szövegek is vannak benne, de hogy a magyar sztereotípiát testesíti meg, ez a sírva vigad a magyar képét, és hogy ebből a szempontból magának a dal szövegnek, illetve a dal alapjának az összekapcsolódó jelentése hozza létre ezt a fajta többlet jelentést. És itt egy picit a többnyelvűségre térnék rá. Ugye, mint említettem, maguk a nyelvek nagyon gyorsan és dinamikusan változnak egy-egy dalon, illetve soron belül is. A spanyol az főként ez a mamacita és hasonló típusú, ez a spanyol, nem jut eszembe a műfaj. Igen, ezek a latinos dalokhoz kapcsolódó sorokat emel be egy-egy ilyen kis megszakításként, viszont ami nagyon-nagyon izgalmas, hogy alapvetően, hogyha ezt az idézetet olvasnánk, hogy mert ha bűnös nem nyitja ki kapuit, akkor Zionnak ejtenénk valószínűleg pont a Matrix fordításának a hatására, de amikor ezt a sort énekli, akkor a végén Zionként énekli ezt a kifejezést, tehát megint látható az, hogy alapvetően az a fajta tudás, illetve műveltség, ami megjelenik a dalokban, pontosan egy ilyen nyugati kultúrához kezd el kapcsolódni, abban, hogy hova és hogyan helyezi el ezeket a reflexiókat, illetve abból a szempontból is, hogy hogyan ejti ki ezeket. És van egy német nyelvű rész is a dalban, erre csak nagyon röviden utalok. Ez igazából a Tartarosz című dalban van, és nagyon az időm végén vagyok, itt nem keresem meg ezt a részletet, de hogy ez egyfajta outroként működik, és egy sokkal lassabb, kicsit balladisztikusabb hangzást vett fel ez a dal, és ez viszont nagyon szorosan a halállal kapcsolódik össze. Szerintem egyébként ez az egyik legizgalmasabb hangzása az egész albumnak, és nyilván ezután még a Marianároknak van egy ilyen lassított reverb verziója. És itt egyébként szintén az egyik vizuált emeltem ki, ami a Jukata című dalhoz kapcsolódik. És így, mivel pont belefértem, és végül nem 15 perc lett, csak egy olyan rövid összegzést szeretnék az albummal kapcsolatban megtenni. Ugye egyrészt az eltérő tapasztalatok azok, amik elkezdenek megjelenni a dalszövegekben, pont azáltal, hogy éppen milyen típusú nyelvet használ, milyen típusú metaforák azok, amik elkezdenek megjelenni ebből a szempontból. És hogy a magyar az egy sokkal sötétebb világképet mutat fel, az angol sokkal reménytelibb ehhez képest, viszont mégis maguk a témák, azok egy ilyen közös pontként funkcionálnak, mert folyamatosan a siker, önazonosság, illetve a gazdagságnak a kérdését járja körben mindegyik nyelven. És éppen ezért egyfajta hibriditás az, ami létrejön a dalszövegekben a különböző nyelvhasználatok által, és magának az általunk centrumként elképzelt világnak, illetve az általunk
ismert perifériának a tapasztalatát ütközteti a zenéjén belül, és ezáltal maga ez a többnyelvű alkotás lényegében egyfajta ilyen fragmentált identitást hoz létre, amivel valamiféleképpen a magának a globalizált világnak a tapasztalatára utal, és lényegében így a lokális, illetve a globális tapasztalatoknak az összegzése az, ami megjelenik a zenéjében. Köszönöm szépen a figyelmet!